A mai videóban csak 0,1% HP-m lesz a játékban, ami azt jelenti, hogy ha bármi akár csak rám néz, akkor már meghaltam. Cserébe viszont nem csak nekem, hanem az összes mobnak ugyanennyi életereje van, tehát együttés lesz mindegyik. Nézzük, hogy sikerül-e így kivinni a játékot. Te jó ég, mi ez a szív? Hát egyetlen egy pixel van csak benne konkrétan. Egyáltalán ez így kijátszható? Na jó, vágok akkor gyorsan fát, és úgy látom, hogy van rengeteg bárány körülöttem, úgyhogy ágy és kaja az már mindenféleképpen lesz. Amúgy nem is tudom, hogy minek egyek egyáltalán, hát úgysem lesz ennél több HP-m. Jó, mondjuk sprintálni azért kéne. Lejövök kőért, bár igazából kard az abszolút nem fog nekünk kelleni, hogyha minden igaz. És kizárólag a csákány, illetve a kemence az, ami érdekes lehet. És hát valószínűleg szettet sem fogok csinálni, mert teljesen fölösleges. Oké, a kemence kész, és teszteljük is azt, hogy valóban együttése minden mob. Megütöttem, és tényleg nekik is csak ilyen nagyon-nagyon kevés HP-ja van, mint nekem. És hát az ugrálással is eléggé vigyáznunk kell, mert hát ugye, ha mondjuk oda leugranék, akkor már instant meg is halnék. Viszont az ágyat azt már gyorsan meg is csinálom, hogy legalább éjjel a mobok ne tudjanak minket bántani. És szedek még egy kis kaját azért a biztonság kedvéért. Jöhetnek a malacok is, a haj. Ott szerintem van egy lávapool, az nekünk nagyon jó lesz, csak előtte kell még vasat találni, mert ugye anélkül nem fogunk tudni lemenni a netherbe. Jó, ez a lávapool tökéletes lesz, úgyhogy ezt már meg is jegyzem, hogy itt van. És itt még látok egy-két szenet, úgyhogy szerintem ezeket is kiszedegetem. Égetéshez azért jól jön. Most ilyen nagyon okosan feljöttem a fák tetejére, egyébként nem tudom, hogy miért, de most így kénytelen leszek leásni, mert amúgy nem tudnék lejutni. Ez zseniális így. Ennyire durván még szerintem sose kellett figyelnem arra, hogy hol járkálok a játékba. És hát most lesz az a kivételes alkalom, hogy én nem fogok soha függőlegesen lefele ásni, mert az nagyon-nagyon kritikus lenne. Na jó, ami viszont fixen kell nekünk, az egy pajzs, én szerintem, mert legalább az meg tud minket védeni egy-két hittől. Úgyhogy tényleg gyors visszamegyek a furnace-hez, kiégetek mindent, és akkor utána elkezdünk valamilyen vaskereső túrát. Aha, találtam gravelt, az nagyon jó, mert meg is szereztük belőle a flintet, viszont ennyi keresés után még mindig nincsen vas. Ez micsoda? Na jó, hát mennem kell visszakraftolni egy csákányt, és szerintem lassan amúgy sötétedni is fog, úgyhogy tényleg sietnünk kell. Jó, ez megvan, és akkor mehet még be a malac husi. Jó, szedtem még egy kis fát, ez szerintem később majd jól jön. És igazából lassacskán megy is le a nap, úgyhogy én ezt már itt megvárom. Gyerünk, engedj aludni, nem akarok egyetlen egy mobot se. Jó, oké, az első éjszakát azt túléltük, alvással nyilván. De most már tényleg gőzerővel kéne az a vas, hogy tudjunk tovább menni mondjuk a netherbe. Itt hallok amúgy egy zombit, úgyhogy lehet, hogy itt van valami bánya. És ott van vas. Jó, nagyon nice. Pedig csak random elkezdtem ásni, hogy hát ha errefele van a zombi. De egyébként még mindig hallom, úgyhogy én szerintem megpróbálkozom itt megtalálni őt valahol. Mert akkor itt valószínűleg van egy bánya. Bár ennyi vas után nem is biztos, hogy kell. Aha, na ott lesz a bánya. Nem tudom, hogy megnézzük-e egyáltalán, hogy ez mit rejt vajon. Nem igazán érzem magam biztonságban, az a helyzet. Na jó, nézzük, hogy vajon a zombiknak is egy HP-ja van-e, és igen, nagyon király, úgyhogy ők sem fognak tudni minket már megtámadni. Vagy hát megtámadni meg tudnak, de megölni remélhetőleg nem. Egy skeletonnak azért úgy kevésbé tudnék örülni, megmondom őszintén, tehát az lenne az utolsó dolog, amire így vágynék egy ilyen bányába. De hát az a helyzet, hogy őket sem lehet kizárni, és bármelyik másodpercben szerintem megjelenhetnek. Úgyhogy még körülbelül ennyi vas az így bőven elég volt, 18 van nálam, és mehetnénk is, még ott is van vas, de hogy utána már tényleg mehetnénk vissza. Nem, ennyi vas van itt, nem már. Miért akarom az összeset kiszedni? Szóval, hogy utána tényleg vissza kéne menni, mert ez így nem lesz jó. Nagyon-nagyon nem lesz jó. Jó, 27 szettet úgyse csinálok, mert fölösleges, csak is kizárólag eszközöket. Ahhoz meg ennyi szerintem elégnek kéne lennie. Keresem a bajt, látjátok, ahogy keresem? Tehát addig nem állok meg szerintem, amíg nem ütközök skeletonba. Jó, oké, 13, mehetünk. Akkor várjuk meg, amíg ez szépen kisül. Óha, egy kis zombi jön fel. Ez egész végig utánam jöhetett. Gyerünk, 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 hogy üssem le. Jó, és akkor jöhet a legfontosabb eszköz ma, a pajzs. Egy kicsit nyugodtabb vagyok egyébként. És akkor jöhet is szerintem két vödör nagyjából. Az egyikben lesz a láva, a másikban pedig a víz. Meg hát ugye mindenféle eszköz is tök jól jön. Oké, készen van a csákányunk is. Igazából ami nem kell, azt így már szerintem ki is dobom. A flint and steel is megvan. Jó, hát azért fogyogat a vas, de nem olyan mennyiségben, mint ahogy én azt kiszedtem. Úgyhogy annyi tényleg nem kellett volna. Oké, szerintem nagyjából egyelőre ennyi az, amire szükségünk van. Még tudnék amúgy szettet is csinálni, de hát egyelőre azt kihagyom. Még kiégetem ezeket, és akkor mehetünk tovább. Jó, az összes kiégetődött, úgyhogy innentől kezdve nincs is más dolgunk, mint ténylegesen lemenni a netherbe. Jöhet neki szépen a vizek, és hát igazából ebből nagyon-nagyon rossz vagyok, úgyhogy nem biztos, hogy sikerülni fog a portát megcsinálni. Jó, meg gyorsan az alját megcsinálom, és elvileg, hogyha oda beengedek egy vizet, akkor nem kéne
elárasszom mindent, és jó. Oké. Na, mégse volt hiába való az a néhány év Minecraftozás. Oké, készen vagyunk, a vizet visszaveszem, meg ezt is, és mehetünk. Nice. Na és innentől jön szerintem a legeslegdurvább része a videónak, mert eddig ugye eléggé tudtuk szabályozni azt, hogy mi történjen velünk. Hát itt a Netherbe azért ez kevésbé működik, úgyhogy próbáljunk meg akkor a szokásos módon haladni. Hát kell találnom egy fortress-t, meg kell találnom egy kék erdőt. Én azt mondom, hogy inkább a fortress lesz nehezebb, mert ugye ott a blézek azért tudnak támadni. Az endermanes rész az nem lesz nehéz, mert ugye ott egy hit lesz mindegyik, tehát ott igazából még rám sem fognak agrózni, mert nem lesz arra idejük. Aha, hát úgy látom, hogy akkor először a kék erdő nyert, úgyhogy valahogy akkor megpróbálunk megölni annyi enderment, hogy legyen 16 szemünk. Remélhetőleg neki is elég az egy ütés, és igen, nagyon jó. És megkaptam az Ender Pearl-t. Jó, hát ilyen 0,1% HP-val szerintem tényleg működik az egész. A Piglin hozzám ne tudjon érni. Na mert akkor nagyon nagy baj lesz, illetve az a magma se. Hát itt rengeteg veszély fenyeget minket a Netherbe. Na jó, hát ez igazából nagyon-nagyon chilles volt, azt kell, hogy mondjam. És meg is lepődök, hogy ez mennyire chilles volt. Egyik enderman sem agrózott rám, nem volt semmi, szimplán ránéztem a lábukra és meghaltak. Úgyhogy ez így tényleg GG. Most viszont megyünk tovább, és megpróbálunk tényleg keresni egy fortress-t. Úgy látom, hogy nagyobb kihívás lesz. És hallok egy gáztot is, na az mondjuk tényleg nem hiányzik. Ne, meg ne lőj, úristen. Srácok, hát ha az meglő, akkor vége. Ez így nagyon-nagyon nem vicces, hát ezek a piglinek bármelyik másodpercben meglőhetnek, és ugyanúgy egy skeleton is bármikor meglőhet. Azért a pulzusom itt felszökött az egekbe, nagyjából. Nagyon durván körültekintőnek kell lenni itt ebbe a játékba, tehát hogy ilyet még egyik végigjátszásomnál sem csináltam. Úgyhogy ez így nagyon durva, és szerintem ott a fortress, let's go! Most már csak az a kérdés, hogy jutok át. Oké, meg is érkeztünk. Itt egyáltalán nem tudok nyugodt lenni, szerintem ebben a környezetben. Aha, ott is elkezdett lőni a Blaze, ez nagyon-nagyon nem jó. Meg kéne próbálni őt valahogy elérni, még azelőtt, hogy elkezdjen minket támadni, és jó, ez sikerült. És ott van a Blaze Spawner szerintem. Már is oda megyek, és ő még nem agrózik. Nagyon jó, az első Blaze rodunk meg is van. És itt nem kéne azt megengedni, hogy bármilyen más mob ránk jöjjön, csak figyelni kell a spawnert is, mert elkezdenek random támadgatni majd itt a blézek. Oké, elkezdjük akkor aluluk kibontani ezt a szokásos cuccot, akkor remélhetőleg gyorsabban is fognak spawnolni. Úristen, gyerünk, üsd! Jó, mennyi blaze rod! Úristen, már 4 van, és ugye csak 8 kell. Easy gyerekek, easy, nagyon easy. Csak ugye túl közel sem szabad hozzájuk menni, mert meg tudnak ütni. Aha, és szerintem ő is minket fog támadni. Nagy valószínűséggel. Oké, ez is megvan, ez is. Azt a mennyi blaze rod. 6 darab van. Nagyon durván adják. Az a baj, hogy ezeket nem is tudom normálisan lereagálni, mert figyelnem kell elég rendesen, hogy tényleg senki és semmi ne érjen hozzám, és már csak egy kell, és utána ezt kiütöm. Jó, oké, ott a 8, ezt akkor ki is ütöm. Nice, és tudunk is tovább menni. Egyetlen egyszer sem használtam a pajzsot. Ez micsoda? Na jó, tényleg húzás van innen a Netherből, mert ezt nem bírom idegileg. Úgyhogy szépen megyünk is vissza az úton. Ajaj, nem jó, nagyon nem jó. Most már használom a pajzsot. Szevasz. Legalább lesz egy aranymelvértem, ami nem jó semmire. Amúgy tényleg nagy szerencsé, hogy ilyen közel volt a portál, mert nem is tudom, hogy mi lett volna akkor, hogyha ilyen több ezer blokkokat kell utazzak, és este van, az nem jó, de alszunk. Oké, ezt sikeresen megoldottuk. Egyébként nem szerepeltünk olyan túlzottan rosszul a Netherben, úgyhogy ennek azért örülök. Annak a skeletonnak ott kevésbé, remélhetőleg nem vesz észre minket. Creeper is van, valamit minden. De hát a kezem az a legerősebb most, így a 0,1%-os HP-kkal. Mennyi mob van itt? Nem már. A silverfisheket nem tudom, hogy fogom legyőzni majd az endbe, vagy az endnél. De az is egy jó kis külön kihívás lesz. Ja, amúgy nem dobtam el szemet, csak így random elkezdtem sétálni. Na nézzük, hogy merre kell egyáltalán menni, és amúgy jó irányba jöttem. Nem is rossz. Aha, és itt már le is ment a szem, úgyhogy valószínűleg akkor ezt megtaláltuk. Ami ugye tök jó, csak most kicsit bajba vagyok itt a lefele ásással. Mert ugye nem mehetek függőlegesen lefele, mert mi van akkor, hogyha tényleg beesek valahova. Úgyhogy most itt duplán kell dolgozni. Aha, na itt is lesz, oké. És itt is vagyunk, nice. És itt van maga a portál rész, még gyorsan... nem tudtuk pont kiütni. Nem baj, most kiütjük. Jó, és elvileg nem spawnolt még tovább semmi. Megmenekültünk konkrétan. Na, hát ezt ide lerakom. Meg szerintem az ágyat is. Jó, oké, maradt is egy szem, mert egyet véletlenül eldobtam valamiért. Mindegy.
Na hát blokkok tekintetében amúgy meg vagyunk, bár amúgy nem fognak szerintem kelleni, kajával is jól állunk, úgyhogy igazából nekem most az a tervem, hogy én átmegyek, és egyetlen egy dolgot fogok csinálni. Amikor purge-ül a dragon, akkor én odaszaladok, és megütöm őt. Se kristályokkal, se semmivel nem fogok foglalkozni, csak és kizárólag egy hitet akarok bevinni a dragonba, és aztán meglátjuk, hogy ez mire lesz elég, de elméletileg neki is 0 HP-ja van, úgyhogy bízom benne, hogy tényleg sikerül együttésből megölni. Mondjuk így picit nehezebb lesz, hogyha még elkezd minket lövöldözni mindenfélével. Oké, már is megy a purge, remélhetőleg nem fog tudni minket megütni. Én nagyon-nagyon bízom benne, de elkezdem spamelni a balklikket, és let's go! Ott is van G to the G. Na jó, ez nem éri. Mindegy, az Ender Dragont amúgy sikerült megölni, ez volt a lényeg. Úgyhogy az, hogy utána az Enderben megölt, az nem számít. Úgyhogy srácok, köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy tetszett a videó. Hogyha így van, jelezzétek egy lájkkal, és ne felejtsetek el feliratkozni. Találkozunk legközelebb, sziasztok!